köszönheti meg. Rendelésekre készültek Szabó Stein Imre ihletett fordításai, köztük elsőként a Velencei Kalmár, amelyet még 1998-ban Alföldi Róbert rendezett meg, és akkor az év darabja is lett. Most pedig ezek könyvben is megjelentek. Szabó Stein Imre műfordító a vendégem, jó reggelt, szervusz, és szépen. Talán a nézők megbocsátják, hogy tegeződünk be, ismerjük szerintem egymást. Hát akkor hogy volt? Tyúk vagy a tojás, melyik volt előbb? Tehát megrendelték, vagy te kezdtél klasszikusokkal foglalkozni, és ezt tudták, és így? Az első esetben egyértelműen hát most melyik a tyúk, melyik a tojás? Az elsőbség, tehát valamifajta elsőbség mindenképpen megvolt, mert ugye Alföldi Róbert rendezte a darabot, és ő valamilyen okból nem találta kielégítőnek az ő rendező elképzeléseihez ugye a meglévő fordításokat. És én úgy tudom, hogy engem is többet magammal megkért, hogy ilyen próbafordításokat végezzünk, aztán az enyém tetszett neki, tehát az egyértelmű, hogy ott egy... Vajon miért? Hát ezt a szobító kéne megkérdezni, hát nyilván én azt gondolom, jó, de elmondta nyilván, hogy rögtön... miért nem tetszett esetleg neki, nem. Vagy miért nem tudja azt úgy most elképzelni hogy a régi hagyomány... Igen. Arról szólt ejtettünk azt, hogy az egyéb próbafordítások miért nem tetszett, az ugye nem. Jó, nem. Én most azt, hogy miért akart újra fordítatni. Van úgy, két dolog van, egy ünneplendő dolog, hogy nálunk van egy nagyon erős európai összevetésben is jelentős Shakespeare kultusz, ez jó. A másik része, az is jó, hogy nagyon nagy költők fordították mindig nálunk ezt, és ez megint nagyon jó. És van egy harmadik része, hogy a Shakespeare kultusz, tehát mindig amikor valami kultusz kialakul, az egyfajta merevséget is jelent. Tehát van egy kép, hogy Shakespeare ilyen, és egyfajta mértékadó nyelvezetbe öntjük beladót. Na most ez egy idő után egy kicsit szoros és feszengető lehet, és hát ne felejtsük el, hogy még ha valaki érti is, hogy milyen szálak vannak ott abban a darabban még esetleg, a fülek, tehát a nemzedékről nemzedékre a fülek, a nyelv és a szabadosság, hogy mit engedhet meg magának egy fordító, azzal együtt, hogy hitelesen fordít, de mi az, amit, tehát mi az a Shakespeare kép? Engem nem kötött ez a kötelező Shakespeare kép, nyilván szabadabban mertem hozzányúlni ott a darabra elő. Ugye ezek mind probléma darabok. Ezzel együtt azért egy Shakespeare-i fordulatra meg kell találni a magyar megfelelőt, és ugye ez pont az egyik nehézsége. Igen, hát itt akkor sikerül a dolog, hogyha ugyanúgy hiteles fordítást tudok én is csinálni, tehát annak sem értelme nincs, hogy az ember átírja a darabot, nem erről van szó. Egyrészt más az embernek a nyelve, mint mondjuk akár Vas Istváné volt. Más dolgokat érzékeltem a darabban, meg ezek szerint akkor a rendező is úgy érezte, hogy bizonyos szálak elvaratlanul maradtak, nem jön neki a karakterek, nem elég erős neki az ő koncepciához a szöveg. Tehát gyakorlatilag... De tökében szentségtörés. csak addig szabad elmenni, az eredeti szerző eredeti szövegében benne van. Tehát aki azon túllép, az önmegvalósítást végez, de akkor inkább akkor tényleg novellát kell írni, vagy elbeszélést. Tehát azt gondolom, hogy egy kicsit túl fegyelmezett nálunk ez a Shakespeare kultusz, így indult a dolog. Aztán később például itt a Dr. Faustus esetén ezt már régén kiszúrtam magamnak. Ez egyrészt egy fontos darab, és valamiért elhanyagolt nálunk Christopher Marlowe. És akkor én magam is egy kicsit azért elkezdtem gondolkodni, hogy melyik színház, esetleg melyik rendezőt érdekli úgy. Tehát, hogy ott már egy picit nagyobb volt a szerepem, mint egy fordítónak, azt gondolom. Bár, hogy fordító fordít, és a rendező rendez, ez kétségtelen. Ez komoly, nagy kihívás, az biztos. Időben lehet ilyet meghatározni? Tehát meddig tart egy ilyen? Hát nézd, ez habitus kérdése. Én nekem, hogy mondjam, az elképzelhetetlen lenne, hogy mondjuk, tehát ez el lehet 3-4 hónapig nyugodtan fordítani egy ilyen dolgot. Én nem, én türelmetlen ember vagyok, igen. Ez nekem nem, így nem megy, inkább én azt csinálom, hogy egy olyan... Megjössz, és akkor... Hát egy 6-7 alatt, és akkor csak ezt. És akkor tényleg nem nagyon lehet mással foglalkozni, azt hiszem. Meg van a nyersfordítás, és utána jön hát sokszori átdolgozás? Én nem így dolgozom, én inkább megpróbál közben olyan állapotban lenni, amikor valamifajta konzultációs kapcsolatom van a szerzővel, vagy úgy érzem legalábbis. És épp ezért nem nagyon szabad mással foglalkozni, és általában vissza a keveset kell húznom, vagy javítanom utána. Ugye Tomasz Kida harmadik, háromból melyik a legnehezebb? Melyik a legnehezebb fordítás? Kettő van, ami egyformán nehéz, a Shakespeare életmű belül, ugye a Macbeth az eleve a legnehezebbnek tekintett. Ez tényleg egy olyan darab egyébként, hogy lélegzethez nem jutsz. Tehát, és nagyon érdekes, hogy Shakespeare elemzők közül, tehát magán az angol irodalma és T.S. Eliottól nézzük, tehát a nagy angol
költőket vagy szerzőket, ott is megosztik a véleményt. Tehát van, aki azt mondja, hogy ez az életmű csúcsa, bár tele van apró dramaturgiai hibákkal a darab, mert hogy olyan nyelvet használ, olyan erős, olyan intenzív, annyira metaforikus a nyelv, annyira több szinten értelmezhető. Egy biztos, hogy lélegzethez nem nyúlsz. Tehát a, jutsz, tehát a falhoz szegez egyszerűen olyan sodró rendület a darab, majdnem, mint ha nem is Shakespeare írta volna. Nem is annyira jellemző ez rá, ez inkább Marlowe-ra jellemző. Tehát ez nehéz, és Marlowe önmagában borzasztó nehéz, mert az ő nyelve, azért jót mulattan fordítás közön van, ugye egy teória, azt biztos hallotta te is, hogy voltak ilyen feltételezések, hogy tulajdonképpen Shakespeare Marlowe volt, és Marlowe nem halt meg 1593-ban, hanem Shakespeare álnéven folytatta, de ez lehetetlen, tehát annyira másképp ír a két szerző, hogy ehhez egy, tehát ehhez egy teljes skizofréniát kéne feltételeznünk, ugye, és egy kettős ént, és hogy... Tehát egyszerre két zseni nem lakozhat egy emberben, azért elég egy is szerintem, nem? Tehát ez az is nehezen kibírható állapot, ha valaki zseninek születik. Shakespeare túlélte ezt az állapotot, Marlowe-nak nem sikerült. De teljesen másképp írnak, Marlowe-nak nagyon nehéz a nyelvezete egyébként. Tehát akkor az igazi? Azt hiszem, hogy igen. Azt hiszem, hogy az aztán még nehezebb volt. Ugye azt beszéltük, hogy a Alföldi Robi keresett igen. meg a Velencei, a többit akkor magadtól? Választottad, tehát ők ilyen hát, kedvencek, vagy azt nézted, hogy minél nehezebb legyen? Nem, hát nézzét, kétségtelenül van egy nagy Shakespeare kultusz nálunk. Thomas Kidd indította el tulajdonképpen az Erzsébet-kori drámairodalmat, azt kell, hogy sok olvasás után én is, meg sokan nálam okosabbak ezt megállapították. Ez a szerencsétlen pasas nem tudta, hogy ő mit kezdett el, és mennyire tehetséges volt. Tehát aztán ugye megjelent Marlowe, aki egy ilyen bombasztikus személyiség volt, botrányhős, és az életet valóban minden ízében kihívó személyiség, aki akkor a... Egy művész celeb volt, igen. Hogy gyakorlatilag amíg ő élt, addig Shakespeare is az ő árnyékában. Na nem is botorkált, de úgy bontogatta a szárnyait. Ha látod a Szerelmes Shakespeare című filmet, nagyon érdekes, mint legalább 6-szor említik Marlowe-t, már szinte túldimenzionálva. Tehát ugye ő volt a nagy lázadó, és Shakespeare az úgy egy kezdő darabíró, aki épp szerelembe esik. Úgyhogy mi volt a kérdés, hogy Kidd, bocsánat, hát, csak hogy... Hát, hogy a többit magad választottad. Igen, tehát van, tehát ugye az mi nem... Mi szerint az szerint, hogy a legnehezebb is, mi a legnagyobb kihívás? A spanyol tragédiát nem is mutatták be korábban színpadon. Ez egy bosszú tragédia, tele természetesen feloldozó elemekkel, tehát ugye, ha ez így, hogy mondjam, végletesen komolyan egy sikon lenne megírva, akkor az egy unalmas sztori, de hát megjelenik az abszurd. Mi stilisztika jellemezekben a dolgokban. Azt kell mondjam, ezek nagyon modern szövegek egyébként, tehát... De jó, hogy kimondtad és a borító ezt, is, volna, a borító vajon, is, ez segít egy és nem az én nyelvem, tehát most nem az, hogy az én tolom, ez eleve borzasztó modern. Azt mondom, az irodalmi rész és a filmművészet is részben ezek a darabok teremtenek meg bizonyos zsánereket, tehát ezt nem úgy kéne nézni, mint régi tiszteletre méltó kacatot, amit az ember odarak a könyvespolcra, tehát egy ilyen darab az általában tényleg el tud jutni a katarzisig. Tehát bármilyen szörnyű emberi képletek vannak benne leírva, és vagy belőle szintén az életünkben számtalan ilyennel találkozunk, azért ez nem a sötétségbe vet minket, hanem van egy katarzis mindig a végén. Borzasztó erősek ezek a darabok, zseniális emberek írták, akik nagyon sokat tudtak az életről. És néha a saját életükkel fizettek ezért a tudásért, néha pedig túlélték, mint Shakespeare. De ezek modern, ezek tényleg modern darabok, és a borító is egy picit azért lett... a konvenciókhoz képest ilyen merészebb, vagy eltérő, mert... Nem tudom mennyire. Mert azt gondolom, hogy talán a fiatal, tehát még legalábbis egy egyetemista... Jobban észreveszi ezt a borítót? Igen, tehát egy kicsit cél volt ez hát is, ugye? Hogy igen. Az újrafordítással, hogy a fiatalokhoz... Annyi könyv jelenik meg, annyira megváltozott a könyv kultuszunk, tehát nagyon sokféle ember ír már könyvet, nincs az a rangja a könyvírásnak feltétlenül, mint régen volt. Sok minőség születik, most az átlag olvasó szegény találkozik egy hatalmas tömegű könyve, most óhatatlanul az ilyen bonyolultabb, nehezebb dolgok, azok úgy leszorulnak ugye a szélre. Tehát nem mindig kell hagyni azt, hogy mondjuk, lehet, hogy ez nem akkora érték, de maga az eredeti darab igen, és nem feltétlenül kell hagyni, hogy ez kiszoruljon a tendenciák miatt a szélére, és mondjuk 3-4 vámpíros könyv lenyomja. Tehát azt gondolom, hogy ez a fiataloknak jelentős mértékben szól, és hát szerintem hozzátartozik így az alapkultúrához. Ahhoz biztos. Ugye? Köszönjük szépen. Köszönöm szépen.